Sziasztok, Tor vagyok az ED Tools-tól, és ezt a fitness eszközt szeretném nektek bemutatni. Ahogy említettük a videókban, vállalunk egyedi gyártást is, és most ez egy teljesen egyedi projekt, megkerestek minket, hogy gyártsunk egy fitness eszközt, ami a szorítóerőt fogja növelni. Akkor egy pár szó a használatáról, szorító erősítő gyakorlatokat lehet vele végezni, különböző pozícióba föl tudod emelni magát az eszközt, illetve ha 20 kg nem lenne elég, akkor szabványos tárcsákat is föl tudsz húzni rá. Ahogy látjátok, ez egy 80x100-as zárt szelvény, 1 méter hosszú, illetve marógépen föl van osztva 4 egyenlő részle, továbbá egy 50 mm-es átmérőjű acéltengely bele van futtatva a zárt szelvénybe, és akkor úgy van körbe heggesztve. Itt a cél az volt, hogy a 20 kg-t elérje maga a szerkezet, illetve mindegyik oldalon be lett csíkozva marógéppel. Magát a szerkezetet összeállítottuk, ebből kértek 6 darabot, illetve az utolsó lépés az, hogy kiküldjük a festőüzembe porszolni, úgyhogy jól is fog kinézni maga a szerkezet. Ha szeretnétek egyedi gyártást, tervezést, akkor keressetek minket bizalommal. Köszönjük, hogy megnézted a videót! A termékkel kapcsolatos részletes műszaki dokumentációkat, leírásokat, szerelési útmutatót megtalálod az edtools.hu webáruházban. Egyedi igény vagy műszaki kérdés esetén vedd fel velünk a kapcsolatot. Elérhetőségeinket megtalálod a weboldalunkon vagy a videó leírásában. További termékeinkért, megoldásainkért szintén látogass el a weboldalunkra. További jó munkát és szép napot kívánunk!